csak egy-egy játékról. Most elkezdjük itt számolgatni, milyen játékokkal játszottunk. Ez van, többféle játékkal kijátszott. És kevesebbfélével. A kérdés, hogy kinél van kevesebbféle, kevesebb, mint 5 különböző játékot. Megy a tanakodás rendesen. De úgy látszik, rád szavaznak. Nézzük akkor, melyik a helyes? Jó, nézzük meg! Mindig szuper. Hány játék volt egyébként a csatornádon, így meg tudod mondani? Körülbelül 3. Húha! És hogy ez kevesebb, mint 5. Nézzük a következőt. Kettőnk közül én játszom régebb óta a Minecraft-tal. Ki Minecraftozik régebb óta? Húha! Ez egyébként egy fogós kérdés. Biztosak vagytok ebben? Tuti, biztosak vagytok ebben? Gondolkozzatok egy kicsit. Mikor kezdtem el én videózni, mikor kezdett el Ondi videózni. Közönség amúgy, kicsit kérjük a közönség segítséget. Kiabáljátok be egyszerre, hogy szerintetek ki volt az. Méghozzá most. Jó ég, megoszlik a tömeg. Senki nem marad Rolicnál, a Minecraft mesternél. Ne csináljátok! Azt a mindenért. Úgyhogy senki nem kap ilyet. Jó, hát 3, 2, 1. Valamikor már kéne egy fogósabb állítás, amivel most már megoszlik a tömeg. De melyik lesz ez? Halloweenkor mindig szoktam tüklámpást faragni. Rolic, azt a videót láttam, Rolic. Mindig szoktam töklámpást faragni? Húha! Mindent játék. Nem hisznek el. Nem biztosak vagytok, hát ez... Igen, mert én Hát nem volt tök faragós videó? Nem tudom. Nem volt tök faragós videó szerintem?